Ütprepperek. Hát régen volt már ilyen kinti videó, úgyhogy éppen arra gondoltam, hogy időszerű lenne, és hát mikor kell menni? Akkor, amikor jól esik, már pedig most jól esik. Akkor elindultam, még egyáltalán nem esett, illetve az előrejelzése mutatta azt, hogy esni fog, de hát ilyen is van, úgyhogy ezt kell úgymond túlélni szárazon. No de mi az apropója, hogy most ide kijöttem? Több dolog is. Elsősorban szeretném fölállítani a francia idegenlégiós sátramat, ami 2 személyes, de nyilván, hogyha nagy zsákokkal vagy, akkor inkább csak egy személynek elegendő. De ezt majd meglátjuk, hiszen még én sem bontottam föl, még én is most fogok vele ismerkedni, úgyhogy gyertek és tartsatok velem, nézzük meg ezt a sátrat. Rengeteg termőterület van, illetve ilyen szigetekben ilyen kis erdős részek vannak, és ezeket szeretném most így kicsit úgy feltérképezni, hogy mégis így a lakókörnyezetem körül milyen ilyen rejtőző rejtekhelyek vannak, amik nyilván ugye vadászterületek is, úgyhogy figyelni kell, hogy éppen ne vadászanak, ha már erre kóborol az ember, de alapvetően én azt mondom, hogy célszerű ismerni ezeket a helyeket több szempontból, hiszen ugye, ha valami olyan helyzet adódna, hogy rögtön el kell hagyni az otthonunkat, és nem opció a gépkocsis menekülés, akkor ugye az ilyen környező részeken a helyismeret az igen fontos, hiszen ugye egyrészt este, sötétbe esetleg egy rejtőzés, vagy egy olyan helyzetben, amikor rögtönözni kell és gyorsan menekülni kell, akkor bizony jó, hogyha van helyismeretünk. És ugye hol máshol a legérdemesebb ezt kikutatni? Hát ott, ami a lakó környezetünkhöz a legközelebb van. Úgyhogy most is egy ilyen kis felderítő kis expedíción vagyok, és megnézzük, hogy süti, fúj! Na ez van, hogy sajnos az én kutyám megeszi az ilyen macska, illetve most már tudom, hogy a rókaszart is, ami viszont borzalmasan veszélyes, hiszen ha a rókák meg vannak mérgezve, akkor sajnos a kutyák is föleszegetik a méreganyagot, ami viszont hát nagyon rossz belegondolni is, úgyhogy alapvetően a kutyámat ilyen helyzetekbe nem fogom hozni, úgyhogy a jövőben nem is fog velem jönni. Úgyhogy erre ti is figyeljetek, hogyha hajlamos a kutya mindenféle ilyen szírszart összeszedni és megenni, akkor legyetek képben, hiszen a rókákat szokták mérgezni, és a róka ürülék ugyanúgy méreganyagokat tartalmazhat, és megmérgezheti az állatot. Úgyhogy most éppen tartok itt át a mezőn, ez még nincs bevetve, még lehet látni, hogy még a tarló éppen csak be van dolgozva, úgyhogy nyilván ha be van vetve, akkor a sorok között kell lépkedni, hogy minél kevesebb kárt okozzunk a gazdáknak, de ilyenkor egyébként még a kis őszi vetés, ami fölhajt, abban még olyan túl nagy sérülés nem tud okozni egy ilyen átgázolás. Ilyenkor ősszel egyébként nagyon praktikus kimenni a természetbe és megnézni, hogy miket látni a bozót alatt. Milyen lehetőségek nyílnak meg arra, hogy egy rejteket tudj készíteni egy ilyen helyszínen. Különben a Nébih oldalán megnéztem ezt a területet, és erdőként van feltüntetve, amin igazából az erdő törvények, az erdő szabályok érvényesek, hiszen ha magánterület is, ugye nincs lekerítve, ezért aztán be lehet menni, és az erdőtörvények vonatkoznak erre a részre is. Gyere!
Most múltkor különben jártam itt, és akkor ez feltűnt ez a cső, hogy mégis mi lehet, és elsőre az merült fel bennem, hogy lehetséges, hogy ebbe a kis domba valamilyen kis bunker rejtőzhet, mert hogyha benézünk a csőbe, akkor egy ilyen szigetelő anyagot látunk ott belül. Egy erdész barátomtól tudtam meg, hogy hát itt nem egy bunker van, és ez nem a légszállító cső, hanem itt dréncsövezve van a mezőgazdasági területnek a túloldali része, és ugye ezen az erdős részen, hogy átjöjjön a nedvesség erre az oldalra, ami itt igazából látszik is, hogy egy ilyen láposabb terület, így aztán ezzel oldják meg, hogy ne álljon meg a víz a túloldalt. Hát ez nem egy bunker, és ebből kifolyólag igazából egy ilyen föld alatti menedék kialakítása is ezen a részen ez nem megvalósítható, hiszen igencsak nedves itt a talaj évközben is, hogyha ilyen lápos környéken vagyunk. Bár különben a rókák azok készítenek itt ilyen föld alatti kis menedékeket, de hát ők azért másképpen bírják. Mindjárt mutatok is egy ilyen rókaódút. Itt van. Megfordítjuk a kamerát. És itt van egy egész széles bejárata van ennek a rókaódunak. És lehet, hogy benne is van a róka. Remélem, hogy nem fog kiszaladni. Jobban be van tojva, mint én. Minden esetre elég sok helyen vannak ilyen nagyoduk. Fúj! Ez biztos, hogy nem alkalmas arra, hogy rejtsen bármit is az ember, hiszen nagyon magas itt a talajvíz időnként, ezért hamar korrodálik bármi, amit elrejt az ember, illetve hát, mint ahogy említettem, földmenedéket sem lehet ilyen helyen. Többek között azért sem, mert erdőbe azért nem lehet bárhol turkálni. Nyilván, hogyha van a terület tulajdonosától ilyen némű engedélye az embernek, akkor tud csinálni egy ilyen kis rejtőzködő helyet, de ez, mondom, engedélyt kell kérni, föl kell jutatni a terület gazdáját, és onnantól kezdve már igazából nem is olyan titkos az a hely, ha csak nem a terület gazdájával együtt csináljátok. Na, itt van egy ilyen kis tisztás, és azt hiszem, hogy jó lesz arra, hogy ebédeljünk, illetve hogy bemutassam nektek a katonai sátramat, amit itt a hátizsákon magammal hoztam, alul van fölkötve, úgyhogy gyertek és állítsuk föl előbb a sátrat, mert bár elállt az eső, de bármikor újra kezdhet esni, mert eléggé borús az ég. Nos, hát úgy tűnik, hogy vendégeink érkeztek, ajtócsapódást hallottam, úgyhogy lehet, hogy éppen most vadászni fognak ma este, vagy valamikor, úgyhogy most elmegyek és beszélgetek egy kicsit a vadász kollégákkal, hogy mi is itt a helyzet. Na hát, mint kiderült, igazából a srácok kijöttek motorozni egy városi robogóval, és lefulladt itt nekik, ahogy átjöttek ezen a sáros részen, és haza mentek egy utánfutóért, meg autóért, hogy el tudják szállítani a robogót, de láthattátok, hogy végül is beindult, és el tudtak vele menni. Mi pedig most visszamegyünk, és letanyázunk itt ezen a részen. Szerencsére az eső is elállt. Ugyan nem süt a nap, de hoztam magammal egy kis energiát, mégpedig ez a Alpoverses
fotovoltaikus szolárpanel, ami igazából szűrt napfényben is nagyon jól gyűjti a fényt. Ezt most föl fogom rakni ide erre az ágra. Pedig a hobókályházhoz vágok föl, aprítok föl apró fa esedéket. Az előbb szétvágott fából. Mindösszesen ennyi helyet foglal egy kicsi kályha. Össze. Van 4 oldala, egy betáplálás, alját, így, és rárakjuk az utolsó lemezt, ami ellenkező oldalt csatlakozik, és így megadja a kellő merevséget. Így néz ki a kis kályha, és akkor két sarkába pedig rárakjuk keresztbe egy ilyen kis eremítést, illetve hogy a mi kis edényünk ne essen bele. Egy végtelenül egyszerű kis konstrukció. Nos, hát úgy tervezem, hogy túl messze nem szeretném a sátortól se, de túl közel sem, hiszen nem szeretném fölgyújtani se a sátrat, se semmit. Úgyhogy egy ilyen kis részt szépen letisztázok, hogy ne tudjon, bár igen nedves itt a talaj, meg az egész avar, de mégis egy szikra ne tudja lángra lobbantani a dolgokat. Ugye ami fontos, hogy minden esetben, ha tüzet gyújtunk, akkor legyen nálunk oltóvíz, vagy legalább egy olyan anyag, ami kevésbé éghető, és le tudjuk teríteni a lángra lobbant részt. Ugye ilyen lehet például a zubbonyunk, ami nem műanyag. Na, meg is hoztam a fákat. Úgy szoktam csinálni, hogy a kályha alját vastagabb fákkal szoktam megrakni. Nem baj az, ha kilóg, mert majd bejjebb lögdössük, hogyha leégett. Az a lényeg, hogy tudjon levegőzni, tehát annyira tömören ne pakoljuk meg, illetve szépen levegősen rakunk egy adag vastag ágat, ami mondom, nem baj, hogyha kijjebb lóg, mert majd azokat szépen belögdössük, ahogy szépen ég. Lehet felülről is pakolni. Miután megvan ez az adag vastagabb, berakunk egy réteg gyújtóst. Így jó szét elterítve, hogy mindenhol meg tudjon gyulladni. És erre jöhetnek a kisebb ágak, amik jó lángra lobbannak. Ugye itt már nem tudjuk úgy megpakolni, hogy kilógjon. Itt jöhetnek rá így a kisebb ágak. Nem baj az, hogyha meg van kicsit nyomkodva. Ha a keresztben is vannak ágak, akkor azért meg lesz a jó szellőssége. Lehet oldalt is benyomkodni. Az a lényeg, hogy úgy csináljuk meg, hogy ne kelljen rárakni még plusz fát. Könnyedén begyulladjon, és tartósan égjen. Ha pedig föntről lefelé ég, akkor tartósabb lesz a lángja. Arra figyeljünk, hogy úgy ne rakjunk bele, hogy beékelődjön és ne essen le. Tehát, hogy úgy kell, hogy minél inkább lejjebb legyen.
És mondom, nem baj az, hogy egy kicsit meg van nyomkodva. Nagyjából szerintem így jók is vagyunk. Rákerülhet a kis edénytartó rész. Még begyújtás előtt mindent meg kell nézni, hogy jó helyen van, mert ha utána esik szét, az nagyon kellemetlen. Na, és akkor jöhet a begyújtás. Magát a begyújtás nem bushcraftos módon, hanem egyszerűen egy ilyen kis sárkánnyal fogom megejteni. Most vettem ki a táskából, úgyhogy le van zárva. És azt a könnyen éghető kis részt azt begyújtjuk. És mint látjátok, már szépen lángra lobbant. Na és hát erre is például kiválóan alkalmas maga a fogó, hogy fogóban szépen így rárakjuk a... Hát ez a papír, ez le fog égni, de annyi baj legyen. Szépen ég a mi hobókályhánk. És melegíti a mi finom papinkat. Finom kis babgulyás. Kóbival. Ezt nemrég találtam a Lidlbe, nekem nagyon bejön, ilyen extrudált, nem is extrudált, hanem ilyen jó kis, olyan mint a kenyérhéj, és igazán ízletes. Ez egy nagyon jó cucc, keressétek, ráadásul bio, és teli van ilyen finom tök maggal. Na, elrakom az erdécémet, még a Nextult előhagyom, mert azzal fogom átönteni a konzervdobozból ebbe a kicsit nagyobb bacska csajkába, úgyhogy menjünk és szedjük is le, mert szerintem már elég meleg lett. És rakunk föl még teának vizet, addig, amíg van itt egy kis tüzünk. Zöld teát hoztam magammal ismét, és már úgy hoztam, hogy mindjárt benne volt a bögrébe a teafű, így nem kellett külön ezzel is foglalkoznom. Úgyhogy rakjuk rá a kis teánkat. Ó, ez a kis asztal. Elfért a hátizsákomba. Úgyhogy ezt be fogjuk rendszeresíteni. Ez finom. Na és egy kicsit előblögetjük tiszta vízzel ezt a csajkát, illetve Süti már itt kezelésbe vette a konzerves dobozt,
és adunk neki még egy kis finom kis lét. Hagyja meg. És ugye ezt nem kormoltuk össze, tehát ezt szépen így el tudjuk rakni. Otthon még azért nyilván egy kicsit átmosogatjuk, de igazából ez így rendben lesz. Nos, a teánk is hamarosan elkészül. Levettem a tűzről, és el is oltottam a parazsat, hogy nehogy itt bármikor belekapjon a szél, és odébb vigye a parazsat, és kigyújtson bármit. Tehát erre nagyon figyeljetek ti is, hogyha hobókajhát használtok, vagy nyílt tüzet, mert ha nem felügyelitek, akkor mindenképpen legyen eloltva. Úgyhogy egy pár szót még azzal kapcsolatban visszatérnék, egy pár szó erejéig, hogy mennyire fontos, hogy a saját környezetedet felfedezd és megismerd. Nos, hát persze mikor merüljön le a GoPro, ha nem akkor, amikor felvétel van, pedig én úgy emlékeztem, hogy föltöltöttem a tartalék akkumulátorokat, ma 3 akkumulátort merítettem le, de igazából nem voltak föltöltve, tehát ez volt itt a legnagyobb probléma. Na, minden esetre ott tartottunk, hogy ami nagyon fontos, hogy ismerd meg a környezetedet, ismerd meg olyan szempontokból is, hogy például milyen mobil lefedettség van azon az adott helyen, ahol éppen vagy. Tehát tudnod kell azt, hogy ott van térerő, nincs térerő, de ha van PMR rádiód, akkor vidd el azt is magaddal, és nézd meg, hogy a közeledben lévő papagáj átjátszókat eléred-e, haza otthont eléred-e, tehát hogyha otthon van telepítve papagájod, akkor azt is hallhatod, hogy el tudod-e érni. Tehát én azt gondolom, hogy célszerű a környezetedet ilyen szempontból is megismerni. Hogy van-e a közelben valamilyen élővíz, amiből tudsz vizet szűrni, vagy vannak-e olyan helyek, ahol vadátkelés van, vadetetést. Nyilván itt figyelni kell arra, hogy a vadászokat, főleg vadászidényben ne zavard, a vadakat ne zavard, tehát ezekre mind oda kell figyelni. Úgyhogy én azt javaslom, ha van kutyád, vedd magaddal, hogy azért biztonságban is legyél, tehát hogyha valami olyan esemény van, akkor, hogy mondjam, elrettentő legyen, hogy van nálad kutya, a környezetedet fedezd fel, nézd meg. Én még egy kicsit kimaradok, nem fogok itt éjszakázni, mert nem hoztam magammal hálózsákot, csak egyszerűen ezt a kis sátrat szerettem volna már kipróbálni, fölállítani, hogy az igényeimnek megfelele. Úgy gondolom, hogy teljesen jó, erről fogtok nem sokára találni kis bemutató videót, illetve a Nextool multikés is most nagyon helytált ezen a bushcraft kis főzőcskén, úgyhogy azt is nézzétek meg, hamarosan az a videó is érkezni fog. Ha tetszett a videó, akkor feltétlen lájkold, ha szeretne a jövőben több ilyen tartalmat, feltétlen lájkold, ha nem vagy feliratkozva, akkor kérlek, ezt tedd meg, mert hasonló videók fognak érkezni a jövőben, nem csak ilyen terepen, hanem sziklás terepen is, hiszen a környezetemben az is van 3-4 órás járóföldre, úgyhogy tartsatok velem, iratkozz fel, ha még nem vagy, és azt hiszem, itt talán ennyit szoktak így a végén mondani. Tehát köszönöm szépen a figyelmet, erőt, reménységet mindenkinek, szervusztok! Még nem ment le az aljára a teafű, de nem baj, legalább az is laktat.